A korábbi években az Újvidéki Színházban ezen az estén tartottak már nyilvános próbát, színházi előadást, sőt bazárt is. Az idén viszont 20 órától a Művészklubban régebbi előadásaik felvételeit vetítik majd. Az előcsarnokban pedig érdekes kosztümöket és színpadi kellékeket állítottak ki. Fontosnak tartjuk ezt a rendezvényt többek között azért, mert ilyenkor még olyan emberek is eljönnek színházat nézni, bármilyen formában, úgy, aki különben nem jönnének el. Ugye mi nagyban készülünk a legújabb bemutatónkra, Urbán András rendezi a Bánk Bánt, és nem tudtunk egyszerűen a hónapos tervünkbe beleilleszteni egy előadást pont erre a napra, ugyanis ilyenkor ingyenesek szoktak lenni az előadások. Viszont semmiképp sem szerettünk volna kimaradni belőle. A most 40 éves Újvidéki Színház számos sikert ért el az idén több fesztiválon is. A többi között ezért is döntött úgy az Újvidéki Dunav Rotary Klub vezetősége, hogy a Tehetségek Éjszakája rendezvény segélyakcióját az Újvidéki Színháznak szenteli. A segélyakciónkban fölkérjük a klubnak a partnereit, hogy segítsenek az Újvidéki Színháznak, de ugyanakkor mindazokat, akinek az Újvidéki Színház szívügye. Itt gondolok a nézőkre, gondolok a lakosságra, gondolok a közvéleményre, az újvidéki tévénézőre, bárkire, aki úgy gondolja, hogy valamiben tudna segíteni az Újvidéki Színházon. A rendezvény keretében november 29-én a színházzal közösen tartják meg a Tehetségek Éjszakáját, amelyen ismertetik majd az akció eredményét.